Mi lenne, ha idén nyáron nem csak egy fesztiválra mennél, hanem részese lennél valaminek, amiről még hónapok múlva is beszélni fogsz. Valami készült a tán. Négy nap, egy külön világ az Öregtó partján, igazi, exkluzív környezetben. Koncertek, fények, vízparti élmények és meglepetések, amiket élőben kell átélned. Ha hiányzik egy hétvége, ahol végre kikapcsolódhatsz, ne maradj le. ...2026. június 25-28. Vízzene Virágfesztivál. Jelöld be az eseményt, kövesd az oldalunkat, mert ez még csak a kezdet. Azt hittem, hogy virágcsokrot fogok kapni. Vízzene Virágfesztivál, ahol a nyár történetté válik. Bővebb információk vízzenevirágfesztivál.hu. Találkozzunk ott!